Köszönöm a szót, tisztelt képviselőtestület. Az öröm könycseppeit letörlöm a szememből, hogy ez az éles látásomban ne gátoljon meg. Van egy-két dolog, amiről beszélni szeretnék, illetve egy-két kérdést is szeretnék feltenni. A beszámoló alapjában véve, amit a kapitány úr mondott, szerénységről is tanúskodik, hiszen kis eredmények jönnek, ha jól emlékszem, így fogalmazott kapitány úr. Minden kis eredménynek örülünk, és szeretjük a kis eredményeket is. Majd ha sok kicsi lesz, sok pázlőből majd lesz egy jó nagy eredmény. De ehhez persze kell az, amiről egy előző napirendnél is beszéltünk, akár a mezőőri szolgálat, akár a most Löwötör úr által előterjesztett háromoldalú együttműködési megállapodást. Sorolhatnám még ide a közterületfelügyelőket, a polgárvédelmi polgárőrcsoportokat, és napirend előtti felszólalásban már képviselőtársam lelőtte a poént, hogy így mondjam, a honvédségnek a tartalékos állományára vonatkozó kerületi és hát minden járás és kerületek és stb. És feltétlenül ebben még lehet, hogy a BM-nek, illetve ORFK-nak vagy a kapitányság vezető úrnak is lesznek, vagy adódhatnak feladatai. Na most mindezeket figyelembe véve, és persze még tegyük mellé azt a önkormányzati néhány százmillió forintot, amit a közbiztonság érdekében az önkormányzat kifejt. Többször szóvá tettem, és ugye arra is tettem ígéretet, hogy mindig szóvá is fogom tenni mindaddig, amíg a kapitány úr személyétől függetlenül, a korábbi időszakokat is figyelembe véve, és ezt a BRFK felé címzem, és polgármester úr és alpolgármester úr felé, hogy nagyon nehéz úgy eredményeket elérni, és tényleg akkor lehet, hogy kis eredmények jönnek, hogyha a kapitányságnak nincs meg a megfelelő személyi és technikai háttere ehhez a munkához. Többször szóvá tettem, és volt előző rendőrkapitány, aki azt mondta, hogy nem tartozik ránk a személyi állomány. Most se fogom megkérdezni a személyi állományt, nem tartozik ránk. Azt gondolom, a képviselőtestületre az mindenféleképp tartozik, hogy a jelenlegi rendőri állomány, tábla szerinti rendőri feltöltött állomány, az nem egyezik meg, van némi nemű eltérés. És hogyha azt is figyelembe vesszük, hogy ki fog vezetődni, úgymond ez a túlszolgálatos program, amit ugye a BRFK 2018-19, most pontosan nem tudom, hogy mikortól megszűnt, 18, de 19. január 1, tehát igen, kivezetésre kerül, amit ugye ma az önkormányzat fizet, itt lényegesen kevesebb járőr lesz ebben a pillanatban állapotom szerint, és itt jön be az a kérdés, hogy a kapitány úr hogy ítéli meg, hogyha ez a plusz járőrszolgálat, amiben olvastuk egy beszámolóban, meg talán ebben is le van írva, de egy korábbiban, hogy ez a plusz járőrszolgálat az olyan durván 50%-os plusz tesz az egész eredményességhez és a munkához, meg az egész kerület közbiztonságához. Most, hogy ez túlzó vagy nem túlzó, most ennek vitában akár 30%-ot is tett hozzá, de ez kivezetésre kerül. Ha ez megszűnik, mi jön helyébe? Kapitány úr, látott-e olyat és hallott-e arról, hogy készült a kerületben egy közbiztonság fejlesztési koncepció, és tud-e erről, vagy van-e ilyen? Az előző testületi ülésen erre vonatkozó kérdésemet félreértette a alpolgármester úr, és félre is magyarázta, és ezért teszem fel ismételten ezt a kérdést, és ez alpolgármester úrnak is szól. Arra nem találtam adatot a beszámolóban, ami esetlegesen nem kell konkrét példa, meg konkrét vonatkozó esemény erre vonatkozóan, hogy állampolgári panaszok kérdéskörében az intézkedések kapcsán. Tehát vannak-e olyan állampolgári panaszok, amelyek az intézkedések kapcsán felvetődtek bármi ilyen témakörben. Ehhez tenném mindjárt hozzá azt a fővárosban is összes kerületében, vagy legalábbis a harmadik kerületben elburjánzott térfigyelő kamerák által megbírságolt gépjárművezetők,
Szeretném azt megtudni, hogy nálunk a kerületben, akár a közterületfelügyelet, akár a rendőrség, vagy bárki részéről volt-e ilyen bírságolás, vagy volt-e ilyen bírságolási kezdeményezés, hiszen van kamera, amit a rendőrség figyel meg, ugye a rendőrség keretén van, ami pedig a közterületfelügyelet. Hogy ítéli meg a kapitány úr, hogy szükséges ez a járőrszolgálat, és akkor a kivezetésére vonatkozólag ezt szeretném kérdezni. A önkormányzati rendőrségre vonatkozólag kapitány úr és a BRFK részéről jelen lévő kollega kapott-e, vagy tud-e arra vonatkozólag tájékoztatást adni, hogy úgynevezett önkormányzati rendőrséggel együttműködések szükségesek-e és szükségességének más kerületekben vonatkozóan milyen tapasztalatai vannak, amelyek ebben a kerületben, ha jól tudom, most már lassan utoljára mi vagyunk, akik ebben nem veszünk részt. És kérdezem, hogy erre megszűnt a hangom, már letelt az 5 perc. Igen, letelt az 5 perc, csak egyetlen egy dolgot, hogy rajtunk